Mehet Dundi. Ne számolj, bazd meg, rakja meg, jövök, kikopok ki meg. Hogy rakod azt a kurva lábát, bazd meg? Igaz? Székágon fel, töcsik a fog, ez fog, ilyet, bazd meg. Jó, jó. Lesz nézd, hogy meg szemben. Jó, bazd meg. Ide kell, úgy jött, ide kell. Jó, gondoljál rá, bazd meg, égítek, mindjárt, bazd meg, két állát, rakszolok egyben. Jó, bazd meg. Hogy vigyelek, ha. Várjál, köcsög. Várjál, honnan gyerek. Na! Ketten vagy! Emi! Egy járatra budikban! Mozogják ezt közül! Hallod? Hallod? Még van egy csomó járat! Hallod? Kikapfej! Ott van még egy csomó járat! Van még egy! Egy írkolóknak! Nekem itt van ez egy volt, az kérdés! Ne csinálj ki a pofámába, jó? Pusztolják meg oda! Kikérted rá! Kikérted rá! Kedves nézőink, a 4-es számú Ideg és Elme Intézet egy napjából részletet láthattak.